Sziasztok, én Benni vagyok. Ez most egy kicsit másfajta videó lesz a megszokottaknál, ugyanis időhiány miatt az utóbbi hetekben nem nagyon tudtam rendes megvágott videót készíteni, viszont hogy nem maradjatok mégsem videó nélkül, mindenképpen szerettem volna egy tartalmas anyagot készíteni. Lehet, hogy egy kicsit lassabb lesz a megszokottnál és hosszabb, de ha így is hasznosnak találjátok, akkor mindenképpen jelezzétek ezt egy lájkkal. A témaválasztásom azért is esett az osztalékbefektetésre, mert úgy vettem észre, hogy itt Magyarországon a legtöbb kisbefektetőt ez a témakör foglalkoztatja. Ez betudható Solymi Dávid Osztalékból szabadon című könyvének, ami nekem is az első részvénybefektetéssel kapcsolatos könyvem volt, amit elolvastam, ezt nagyon ajánlom is bárkinek, de lehet akár közel Petró Istvánnak is, aki korábban a legismertebb magyar osztalékbefektetéssel foglalkozó csatornát készítette, vagy akár jelenleg is működő Pap Zsolt, vagy Kékesi Dóri csatornái is osztalékkal foglalkoznak, szóval úgy érzem, hogy érdemes lehet a témával foglalkoznunk itt is. Kezdjük azzal, hogy én is egy hasonló stratégiával kezdtem 2022 végén a növekedési osztalék részvényekkel. Erről később részletesebben is fogok beszélni, viszont ezt a hosszú távú stratégiámat meg kellett bontanom, mivel nem szerettem volna a kapott osztalékok 30%-át leadózni 2024-től kezdődően, mivel ez jelentős mértékben lelassította volna a stratégia lényegét, az osztalékok újrabefektetésével járó növekedő bevételt. Itt egyáltalán nem arról van szó, hogy az osztalékbefektetés jó vagy rossz lenne, éppen ellenkezőleg saját magunknak kell átgondolni, hogy mire van szükségünk, milyen életszakaszban vagyunk éppen, mikor van szükségünk a kapott kamatokra, árfolyamnyereségekre. Két nagyobb kategóriára lehet osztani az osztalék részvényeket. Az első a dividend growth, tehát a növekedési osztalék részvények, és a másik pedig a high income, magas induló osztalékkal rendelkező részvények. Mindkét típusnak megvannak a maga előnyei és hátrányai is. Az osztalék növekedési részvények alacsony induló osztalékhozammal elérhetőek, ez jellemzően 1 és 4% között mozog. Érezhető tehát, hogy az első években még nem fogunk az osztalékainkból megélni, ha csak nincsen 300 millió forint félretett pénzünk. Ezzel együtt viszont magas ütemben is folyamatosan emelik a kifizetett osztalék mértékét. Legjobb esetekben akár 20-25%-kal is évente. Ez azt jelenti, hogy a te éves osztalékbevételed akkor is évente 20%-kal emelkedik, hogyha nem vásárolsz több új részvényt egy éven keresztül. Viszont ahhoz, hogy még inkább működjön az osztalék folyamatos növekedése, újabb részvényeket is vásárolsz a kifizetésekből, ezzel gyorsítva a folyamatot. Az osztalék növekedési részvények általában stabil, régóta fennálló vállalatok, mint például a Target vagy a Domino's Pizza, de akár mondhatnám a Nike vagy a Starbucks részvényt is, amiket biztosan mindenki ismer. Az ilyen vállalatok körében, amik több éve magas ütemben tudják emelni az osztalékok kifizetését, sokkal kisebb a kockázat. Ugye ahhoz, hogy minden évben növelni tudják az osztalékaikat, az járul hozzá, hogy a bevételeiket is minden évben növelni tudják. Értelemszerűen, ha nem emelkedne a bevétel, csak az osztalék, akkor előbb-utóbb az összes profit kifizetésre kerülne, amit nem szeretne egy vállalat sem. Adózás szempontjából is nagyon kedvező ez a befektetési forma, ugyanis a nagyobb részét a hozamainknak az árfolyam emelkedéséből szerezzük, ami jóval kevesebb adóval jár, mint maga az osztalék. Nagyon fontos viszont kiemelni, hogy ez a stratégia inkább fiatalabb befektetőknek lehet kézenfekvő, akiknek van még 15-20 évük befektetni, ugyanis rövid távon nem feltétlenül lehet annyira jövedelmező, mint más stratégiák, viszont 10 plusz éves távon az egyik legbiztosabb befektetési stratégia. Mi van akkor, ha neked nincs 10 éved a befektetésre, te hamarabb szeretnél látható eredményeket elérni? Ebben az esetben jobb választás lehet a magasabb induló osztalékhozamra fókuszáló stratégia, ahol akár az első évben 8%-os osztalékot zsebelhetsz be a befektetett összeg után. Igaz, hogy ezek az osztalékok nem feltétlenül emelkednek, és ha igen, akkor is csak kis mértékben, de ha itt is folyamatosan újra befektetésre kerülnek ezek az osztalékok, akkor hasonló kamatos kamathatást lehet elérni. A legtöbb ilyen magas induló osztalékhozammal rendelkező cég REIT, BDC vagy olajcég szokott lenni. Ugye a REIT-ek az ingatlan befektetési társaságok, akik akár hónaponta is fizetnek osztalékot,
Egészen egyszerűen ők ingatlanokat birtokolnak, amik után a bérleti díjakból származó nyeresség 90%-át kifizetik osztalék formájában. A BDC, tehát Business Development Company, a kis- és középvállalkozások számára nyújt finanszírozást. Ezek nem bankok és nem is gyűjtenek betéteket a lakosságtól, ehelyett a befektetési alapoktól, nyugdíjalapoktól és más intézményi befektetőktől származó tőkét használnak fel a KKV-k finanszírozására. Az olajcégeket pedig nem feltétlenül kell bemutatnom, kőolaj és földgáz kitermeléssel, finomítással, árusítással foglalkoznak, ami az olaj rendkívüli áringadozásai miatt inkább egy ciklikus iparágnak mondható. A cégek profiljaiból kiindulva, tehát ezek a befektetések hamarabb megtérülhetnek, viszont a kockázat is sokkal magasabb, mint egy nem szezonális, stabil vállalat esetében. Meg szeretném még azt is említeni, hogy a rejtek, valamint a szezonális vállalatok elemzése teljesen máshogy történik, mint egy átlagos részvényé, mint például a Coca-Cola. Szóval ahhoz, hogy ezekben is befektessünk, még további témákban szükséges fejleszteni magunkat. Szerettem volna megvizsgálni is ezt a teóriát, miszerint rövid távon, konkrétan 5 évre visszatekintve, milyen típusú részvények teljesítettek jobban, az osztalék növekedési, esetleg a magas osztalékot fizető olajcégek, viszont nem találtam hozzá olyan weboldalt, ami osztalékok újra befektetésével tudna nekünk kiszámolni ezt a hozamot visszamenőlegesen. Úgyhogy ha van ilyen weboldalatok, akkor ezt írjátok meg a kommentbe, de se baj, mert készítettem erre a célra egy saját Excel táblát. Messze menő következtetéseket nem tudunk itt levonni, ugyanis csak véletlenszerűen kiválasztottam 2-3 céget mindegyik típusból, de minden esetre elgondolkodható lehet azoknak, akik még nem biztosak abban, hogy milyen stratégia illene hozzájuk. Első körben pillancsunk rá az Excelre. Az adatok, amiket használtam, a Yahoo Finance oldalról származnak, ahonnan le tudtam tölteni az utóbbi 5 év napi árait és az utóbbi 5 év kifizetett osztalékait mindegyik kiválasztott papír esetében. Az árhoz kiegészítésként mindig a napi átlagos árfolyamot számoltam, ami a legmagasabb és a legalacsonyabb napi ár átlaga volt. Számításhoz mindig havi vásárlást párosítottam, a hónap első kereskedési napjára tettem a vásárlásokat. A befektetett összeg nem annyira fontos, mert százalékosan fogjuk nézni az eredményt, de én ezt havi $500 írtam. Ja igen, az árak mindig dollárban értetendőek, és ha az adott hónapban osztalék kifizetés is volt, akkor az a befektetési összeget növelte, tehát visszafektettük a kapott osztalékokat. Szerintem nem is magyarázom túl a beállításokat, térjünk át a kapott eredményekre. Az első is számomra teljesen meghökkentő tény, hogy a Realty Income részvényt, hogyha vásároltuk 5 éven keresztül, amelynek a ticker kódja az O, akkor az eredmény az, hogy kevesebb pénzünk van 5 év után, mint amennyit befektettünk. $30,000 a befektetés, és az eredmény $29,349. Ez egy éves 0,4%-os veszteséget jelent. Hiába a havi magas osztalék, ha az árfolyama a részvénynek nagyobb mértékben esik. A részvényár táblázaton is ezt láthatjátok, hogy a részvény ára 70-ről 55-re zuhant az utóbbi időben, így bármikor vásároltunk, nagy valószínűséggel az árfolyamunk mínuszban van. Az osztalék szépen érkezik hónapról hónapra, viszont még ez sem segített abban, hogy pluszba kerüljön ez a befektetés. Az osztalékadóról pedig ne is beszéljünk, ami további $1,106 jelentene, 30%-os adóval számolva, de az alapkalkulációba az adót nem tettem bele, hogy ne legyen azért ez túl bonyolítva. A következő rejt részvény, a PLD, ami hiába hozott egy éves 0,1%-os hozamot, az adózást követően ez a befektetésünk is mínuszban lenne a $700 adóval. Ez a cég negyedévente fizet osztalékot, amely szépen emelkedik is, viszont a részvény árfolyama így sem nagyon növekedik, ami nagy mértékben visszatartja a hozamokat. A harmadik rejt az AMT, vagyis American Tower, ahol még nagyobb árfolyamzuhanást tapasztalhattunk, viszont itt az osztalék sem volt annyira magas, így a legrosszabb eredményt tudta produkálni, adózás nélkül éves mínusz 3,6%-ot. Gondolhatnánk tehát, hogy a havi osztalékot fizető vagy magas osztalékot fizető részvények mind rosszul teljesítettek, viszont ez nem így van, a BDC részvények az utóbbi 5 évben nagyon szép eredményeket produkáltak a magas osztalékhozam mellett.
ha újra befektettük azokat minden hónapban. A Main Street Capital például 8,8%-os éves hozamot tudott felmutatni, ezzel összesen 52,7% a hozam, és $30,000 $45,804 hozhatott nekünk. Igaz, hogy ezután $1,572 osztalékadót levontak tőlünk menet közben, ami egy minimálisan ronthatja a hozamot, de ezt beleszámítva is szép eredményt láthatunk. A részvényára tartotta magát, sőt 5 év alatt 40-ről 50-re emelkedett, ami egy 25%-os emelkedés. Az osztalék kifizetéseken látható, hogy nem feltétlenül megbízható, hogy minden hónapban fizetnek, viszont cserébe néhány extra osztalékot is fizetnek a szokásos összegeken felül. Az OBDC részvény hasonló eredményt mutat, ahhoz képest, hogy az árfolyama 5 év alatt nem nagyon mozdult sem erre. Ha folyamatosan lefele átlagoltunk és vásároltuk volna a kapott osztalékokból is újra a részvényt, akkor akár egy éves 8,3%-os hozamot is elérhettünk. Itt is az látszik, hogy az osztalékok nem feltétlenül szabályosan érkeznek, de növekedést mutatnak. A következő BDC vállalat az ARCC, Heirs Capital Corporation, szinte ugyanaz látszódik kirajzolódni, mint a másik kettőnél, 8,1%-os éves hozam, viszont itt a nagymértékű osztalékok miatt $2,700 kell utána leadózni, ami a befektetett összeghez képest 9%-os, tehát nem feltétlenül alacsony. Az osztalék stabilan érkezik negyedévente, és mondhatjuk, hogy folyamatos emelkedést követ. Jöjjön a két olajcég, a Chevron és a Shell, 50 és 65,6%-os teljes hozammal, tehát az utóbbi 5 évben ezzel a szektorral is jól lehetett járni. Ez nagy mértékben hozzájárult, hogy a Covid alatt rengeteget estek az olajcégek árfolyamai, így az akkor vásárolt részvények jelentősen megdobják ezeket az eredményeket. Mindkét cég negyedévente fizetett osztalékot, szinte megszakítás nélkül, a Chevron összesen $1,300, a Shell pedig $1,200. A növekedési osztalék részvények hozamai pedig, ahogy sejteni is lehet, rövid távon teljesen változatosak. A Target 2,3%-os éves hozamot produkált, a United Health 5,8%-ot, és a Domino's Pizza pedig 8,1%-ot. A Target gyenge hozamát valószínűleg a 2021-es nagymértékű túlárazottság okozta, amelyik árszintet azóta sem közelítette meg. A Domino's és a United Health viszont egész kiegyensúlyozott árfolyamnyereségben részesültek, az osztalékokat figyelve mindhárom osztalékfizetés folyamatos és nagymértékben emelkedő, és az első 5 évben kifizetett osztalékok adóvonzata is elhanyagolható, 1% a Domino's Pizzánál, 1,5% a United Healthnél, és 2,3% a Targetnél. Bizonyításképpen azt is megnéztem, hogy ha nem akartunk részvénykiválasztással foglalkozni, ebben az időben csak az S&P 500 indexet követő passzív ETF-et vásároltuk volna havonta, akkor hogyan alakultak volna ezek a hozamok? Erre a célra ugyancsak egy dollárban jegyzett ETF-et választottam, amely a VUAA, a Vanguard S&P 500 ETF-je. A legutóbbi 5 évben folyamatos havi vásárlással 8,5%-os hozamot tudtunk volna elérni, ez 50%-os teljes nyereséget jelent. Ennél jobbat csupán a vizsgáltak közül 2 részvény ért el, a Main Capital, amely 52,7%-os teljesítményt ért el, viszont az adót levonva már is rosszabb lesz az eredménye. És a Shell a második, ami összesen 65,6%-ot hozott, az adót levonva is 60% körüli az eredménye, tehát ez továbbra is megelőzi az S&P 500 hozamát. 11 cégből tehát egyen jártunk volna jobban, és mennyi az esély arra, hogy az összes pénzükkel csak ezt az egyet vásároltuk volna. Következtetésként tehát én magam csak annyit vontam le ebből, hogy lehet jó az osztaléknövekedési stratégia, lehet jövedelmező a magas induló osztalékos stratégia is, viszont sokkal nagyobb biztonságban tudhatjuk a pénzünket, ha egy egész indexet lefedő alapba fektetjük, és így nem is kell foglalkoznunk a cégek elemzésével, kiválasztásával és folyamatos monitorozásával. Az index kezelői ezt megteszik helyettünk. Ha viszont szeretnél hajtani arra plusz néhány százalékra, és szeretsz kockáztatni,
akkor neked is inkább az egyedi részvények fekszenek jobban. Nos, ennyit szerettem volna ebben a videóban elmondani, remélem, hogy hasznos volt számodra. Ha szeretnél hasonló tartalmakat látni tőlem, akkor ne felejts el feliratkozni a csatornára, igyekszem további ilyen elemzős videókat is hozni, amennyiben tetszik nektek. Bármilyen kérdés esetén nyugodtan írjatok, és addig is jók legyetek, találkozunk legközelebb, sziasztok!